000 ember gyülekezik a Kossuth téren, és ahogy egy hete minden nap a kormány távozását követelik. A rendőrség szerint nem kell tovább szigorítani a miniszterelnök védelmét. Az országos rendőrfő... Most jött ki ez új virág, most jött ki egy tyúkvirág, most virágzik meg, most jött ki szép tavasz, mikor a csilinka kiárák. Gyártok lihányok, menjünk ezért gyepen, játszodjunk, mint a baránkák játszodnak a mámáik után, mikor egy csokrat elcsapják a csobánok. Küldöttek fújják a csobának, kutyák megordítsák, elkergetik a farkasokat, befogják meg a báránkákat. Mit tud arról, hogy kollégái is megsérültek? Gyerkés üldögek voltak, legyek és öreg emberek, mint vagyunk. Vagy különböző, hogy a báránkákat, a farkasokat. Bocsánat,